Nekem az egész szülésem, meg az egész fogantatásom minden egy nagyon-nagyon könnyed folyamat volt, amihez szerintem úgy fontos hozzátennem majd így a későbbiek miatt, hogy mi 1,5 évet készültünk így lelkiekben arra, hogy megfogadjon a kislányom. Szóval egy ilyen folyamat végén, mikor úgy döntöttünk, hogy na akkor most, az első ovulációnál én teherbe is estem, tehát nagyjából az eldöntést követően 2 héten belül, és utána ez a várandóságomnál is így jelenvaló volt, hogy semmiféle nehézség vagy kellemetlen érzés nem társult hozzá, nem volt rosszul létem, nem hánytam, igazából így konkrétan semmilyen döcögés nem volt az egész folyamatban. Nagyon szépen készültem én is, a testem is, tehát hogy ez egy ilyen nagyon-nagyon könnyű buborék volt. Ami még fontos, hogy én már évek óta tanultam erről az egész világról, meg így a dúlának is tanultam, elmentem 3 különböző képzésre, szoptatási tanácsadó, anyatejú, tehát hogy így amit lehetett, azt bejártam, és emiatt így azt éreztem, hogy így ennél jobban senki nem készülhet fel egy szülésre, és hogy ennek az egész ilyen női misztériuma, meg minden ez így hozzátartozik, és én elég direkt képek voltak a fejemben, hogy én majd hogy fogok szülni, és így majd a páromnak az ölébe fordulva, az ölébe fog megszületni a kisgyerekem, és ez mennyire csodás, és otthon szeretnék szülni. És így ez volt így az elő útjának az egésznek, amíg eljutottunk oda, hogy akkor otthon fogok szülni. És ebbe így a párom ő végig nagyon-nagyon támogatott, tehát neki ez nem volt kérdés, ő már miközben így a tanulmányaimat folytattam, és végig mellettem volt, és ilyen nagyon izgatott volt, és még ő maga is elment pszichológus hallgatóként egy ilyen vargakatás szüléssel kapcsolatos képzésre, tehát hogy így nagyon közös irány volt ebbe bennünk. És akkor igazából véletlenek és baráti kapcsolódások útján bábát is nagyon könnyen sikerült találni, aminek nagyon örültem, mert ez még volt bennem egy félelem, hogy egyre többen akarunk otthon szülni, és hogy egyre kevesebben elérhetőek. És ott is volt egy ilyen együttállás, úgy mindenben, és igazából az, hogy én otthon szültem, az is valahogy annyira tökéletesen indult, hogy 40. hetet töltöttem, és rákövetkező nap, akkor köszönöm szépen, minden elindult, és igazából 40+1-jel született a kisbabám, tehát ez is ilyen pakra ki volt számolva, a férjem onnantól ért rá, szóval tényleg így minden nagyon gördülékeny volt. Maga a szülés egy nagyon jó élmény volt, és azt így fixen tudom mondani, hogy nagyon-nagyon szeretnék még szülni. Egyelőre kisbabát még nem szeretnék, de még csak fél éves a kislányom, szóval azt gondolom, hogy még az elején vagyok. De ha tehetném, akkor csak a szülést, azt újra élném, mert alapélményem volt az egésszel kapcsolatban, hogy annyira elmélyültem az egész folyamatban, hogy én így kicsit lemaradtam amúgy a szülésemről. Tehát ez egy mindenféle komplikációmentes, tök szép, csodálatos dolog volt, de én elfelejtettem, hogy szülök, én az egészen a legvégéig nem tudtam, hogy mi történik. A terveimmel ellentétben, hogy milyen zenét fogok hallgatni, milyen gyertyák lesznek, a segítőim majd hogyan fognak támogatni szavakkal, érintéssel, a férjemmel ez milyen csodálatos, szerelmes együttlét lesz. Ennek ellenére én senkitől semmit nem igényeltem, olyan szintig, hogy egyszer akart hozzám érni a szerelmem, és elcsaptam a kezét, hogy engem mindenki hagyjon békén. Nagyon áldásos volt az, hogy nekem van egy ilyen autonómiám ebbe az egészben, meg így a várandóságommal kapcsolatban is volt, hogy nem kerestem a bábámat, igazából a 3 genetikai ultrahangon kívül semmit nem csináltam meg, tehát volt egy ilyen nagyon erős magam, hogy minden rendben, mindent tudok, és ebbe a bábáim nagyon segítőkészek voltak, és talán kicsit rá is erősítettek erre a működésemre, mert onnantól kezdve, hogy ők beléptek a térbe, és megérkeztek a lakásunkba, amikor én éjszaka elkezdtem vajudni, és hívtuk őket, onnantól semmiféle vizsgálat úgy nem történt, hogy szívhangot hallgattak, de hogy annyira egyértelmű volt, ahogy zajlik az egész, és hogy mindenki rendben van, és van egy íve, hogy az én testembe senki nem nyúlt, én azt, hogy hogyan tágultam, vagy eltűntem a mély szájam, vagy bármi, erről semmit nem tudtam végig, mert én csak egyedül vajúdtam, és ez egyébként utólag azt gondolom, hogy nagyon fontos lesz abban, hogy most érzem magam, de akkor ott ezáltal elvesztettem teljesen azt, hogy ez egy folyamat, és hogy A-ból B-be tartunk, és hogy vannak ebben ilyen lépcsők, meg fokozatok, hanem onnantól kezdve, hogy nekem ezek a hullámok olyan erőteljesen jöttek, hogy én így
bezártam, és kizártam a külvilágot, onnantól én így elvesztem, és én most is írom a szülés történetem, még mindig írom fél évvel a szülés után, mert próbálok így belezumolni, hogy fel tudjam idézni, hogy mi történt, mert egy olyan szintű módosult tudatállapotba kerültem, ahol így térésidőből így elvesztem. És egészen a legvégéig, mielőtt már megszültem a kisbabámat, igen, nem tudtam, hogy szülök, és akkor volt, hogy az egyik bábám akkor ért talán hozzám egyetlen egyszer, vagy szólt úgy direkten hozzám, és mondta, hogy nyúljak ugye a lábam közé, és akkor már ott volt a kislányom feje, és nekem az volt az egyetlen olyan pillanat, amikor így a kognitív funkcióm így visszatértek, és rájöttem, hogy én szülök, és hogy úristen, hogy nekem egy babám van ebbe az egészbe, és én utána egyébként mérhetetlenül dühös lettem, és így káromkodtam, meg nagyon, tehát olyan érzések jöttek elő, ami így azzal ellentétben én azt gondoltam, hogy majd átlélegzem, durmoló hangon így jövök, megyek a hullámokkal, és megkérem, hogy tartsanak meg. Mondtam, hogy ehhez képest én csöndbe így bezúmolva így nyomtam ezt az egészet, majd egyszer csak rájöttem, hogy szülök, és elkezdtem megolni meg minden, és utána viszonylag gyorsan én meg is szültem a kislányomat. A kitolás az végül az ágyunk lábánál, annál az ágynál, ahol megfogant ez a kislány előtte 9 hónappal, ott született meg állva, és ennek az a nagyon nagy különlegessége számomra, hogy van egy tükör az ágyunk lábánál, és én a kitolásomat végig tudtam nézni tükörbe, ami azt gondolom, hogy minden nőnek meg kéne, hogy adasson azt, hogy lássa magát. Tehát, hogy a szülőszobáknak szerintem ez egy állandó kiegészítője kéne, hogy legyen, mert az a pillanat, amikor a tűzgyűrű előtt és közben te vele tudsz nézni a szemedbe, és látod azokat a furcsa árnyékokat, meg mindent így a saját testeden, amit a módosult tudatállapotok, az egy ilyen nagyon-nagyon meghatározó élmény volt. És egyébként megszületett a kislányom, mindenféle sérülés, minden nehézség nélkül, ott összebújtunk az ágyba, hogy ennek így lennie kell. Az már olyan volt egyébként, ahogy képzeltem, hogy ezért is szül otthon az ember szerintem, hogy utána így családilag így körül zsongjanak, ápoljanak, szeressenek egyébként a bábák, ti meg csak így egymásba boruljatok. Viszont a lepényi szaknál fogalmazódott meg bennem először egy csalódottság, mert arra is nagyon készültem, és annak is így szeretem a lótusz szülés elméletektől kezdve mindent, és hogy a lepény ez egy nagyon fontos dolog, és én egyszer csak így azt éreztem, hogy ez így kijött belőlem, és hogy mindenféle tudatos jelenlét, vagy akarás nélkül, ez egyszer csak így slutty, így kijött. És már ott ez nekem, hiába voltam teljesen felpörögve, meg nyilván sírtunk, meg adrenalin, meg endorfin, meg teljes ilyen hormonkoktélba, ilyen extázisban a kisbabámmal voltunk, meg a szerelmemmel, de az, hogy így a lepény az mellékesen csak így megtörtént, ez már ott nagyon bántott. De nyilván akkor így mentem tovább az eseményekkel, és akkor 1 hónappal a szülés után volt a szülésfeldolgozó beszélgetés a bábákkal, nálunk ott az otthonunkban, és már akkor fogalmazódott bennem ez a nagy hiányérzet, hogy mégis hogyan lehet az, hogy ha lenne egy ilyen formanyomtatvány, ahol le van írva, hogy mi kellenek ahhoz, hogy így tökéletes legyen az ember szülése, akkor az összeset kipipálnám, és mégis azt érzem, hogy valami nem stimmel ezzel az egésszel, és akkor még az egészet arra fogtam, hogy a hiányérzet, ami abból adódott, hogy én elképzeltem, hogy a párommal ezt hogyan fogjuk együtt megélni, hogy én sokkal többet fogok vele kapcsolódni, hogy őt nem fogom kizárni ebből, hogy egyébként igen, ennek lesz egy élménye, hogy a vízben kapom el a kisbabámat, hogy az egész a víz köré fog szerveződni, és közben nem így történt, hogy én majd fogok kérni a bábámtól tanácsot, segítséget, és hogy ez se volt, amiknek egyfelől nagyon örültem. Szóval van egy ilyen ambivalenciája az egésznek, de igen, ott még ez a hiány címszó volt a beszélgetés során, hogy ezeket így hiányoltam, és a lepényi szak mentén akkor eljöttem, hogy a szoptatással is van egy ilyen élményem, hogy mindenkitől azt hallom, hogy ez a legintimebb, legmélyebb, legmindenebb élmény, egyébként így az anyaságban, és hogy nekem azzal is így egyébként minden annyira egyszerűen ment, hogy nem sebesedett a mellbimbóm 0. perctől, jól tapadt rá a gyermekem, bőven volt tejem, de nem kellett fejnem, mert viszont nem okozott problémát. Tehát, hogy minden, amire én készültem, azt nem kaptam meg se élmény, se nehézség gyanánt, és azt éreztem, hogy akkor miről
tudok beszélni emberekkel, mert hogy én csak abban működtem eddig, hogy arról beszélünk, hogy hogyan oldottuk meg a nehézségeket, vagy hogyan dolgoztuk meg a traumákat. És akkor ezzel kapcsolatban egy szégyenérzet is elkezdett így burjánzani bennem, hogy így kezdett összeállni, és minél több hónap telik el a szülés óta, egyre inkább érzem, hogy nekem már az elejétől ott van az, hogy arra senki nem kíváncsi, és barátaim is, akik szültek, és nem volt egyszerű történet, és erről évekig beszéltünk, ők egyszer se beszéltek velem a szülésemről, és nem kérdezték meg végül, hogy nekem milyen volt, mert hogy olyan triviális, hogy jó, hát akkor nekem ez így összejött, és akkor mindenki boldog, és akkor megyünk tovább. És hogy ez engem nagyon bánt is, hogy azért, mert nem történt sérülésem, se lelkileg, se testileg, akkor nekem nincs ugyanannyi létjogosultságom megosztani és mesélni, mert hogy a nagyon jó élményeket is meg kell osztani, meg kell dolgozni, és így integrálnunk kell, és hogyha ezt nem mesélhetem el embereknek, akkor ez nagyon nehéz. És ez már a várandóságot is végig kísérte, hogy miért nem lehet örülni annak, hogyha valakinek egyébként nincsenek nehézségei ebben a témában. És igen, hogy a szoptatásnál, hogy én ezeket imádtam csinálni, imádok szoptatni, és tökre szeretek édesanyja is lenni, de hogy mivel nem volt egy rögös út, aminek a végén ott legyen ez a nagy gyümölcs, ezért valahogy a világ legtermészetesebb dolga, és semmivel nem nagyobb csodálat sokszor, mint az, hogy eszem, vagy iszom egy pohár vizet, és a bábáimnak meg tudtam fogalmazni akkor ott az, hogy ez csak ennyi, hogy hol van az, amit mindig akartam meg, amiről mindenki mesélt, mert hogy ez csak ennyi volt, én csak szültem. És ezt kimondani, közben meg így összeszorul a gyomrom, hogy ére ilyet mondani, és hogy így el akarnék bújni, hogy mondhatok ilyet, mikor tudom, hogy a legtöbb embernek ez nem ennyi. Dühít, és egyébként szomorú vagyok, hogy egy nagyon-nagyon pozitív másfél év után én ezt alig mondhatom el valakinek, és hogy szégyellnem kell magam. És ezek nem gondolom, hogy csak az én érzéseim, mert hogy elég erősen kapom ezt. Igen, ami még fontos, hogy szerintem ez az egész dolog, amit így eddig elmeséltem, ez nagyban kihatott egyébként arra, hogy én hogyan kapcsolódok a babámhoz. Mert hogy egyfelől megvan az, hogy az anyaságomban nem érzek ilyen bizonytalanságokat. Tehát, hogy ez a fajta szülés, ahol egyébként 5 órára elmennek aludni a bábák is, mert minden tök jól működik, és én ezt így egyedül lehozom. Ez egy olyan kompetenciát adott így az anyaságba, meg mindenbe, egy olyan érzést, hogy egy olyan belső magot, meg egy stabilitást, hogy így nem aggódtam semmin azóta sem, ami a kislányommal, vagy a nevelésével kapcsolatos, vagy a gondozásával. Viszont nehezemre esett kapcsolódni nagyon sokáig hozzá. Tehát, hogy azon kívül, hogy én ápolom és óvom ezt a kis lényt, nem született meg bennem nagyon hamar, sőt, nagyon sokáig inkább a másik oldalról közelítem meg azt, hogy én valóban kötődök hozzá, mert hogy én még mindig vártam egy olyan pontot, ahol majd megtörténik az a csoda, ugye, amire én készültem, és mivel ez nem volt, így folyamatosan azon zakatoltam, hogy valamit én nem éltem meg, amit meg kellett volna, nem küzdöttem meg valamit, amit meg kellett volna, és én csak kaptam egy gyereket. És tök érdekes, hogy emiatt én sokkal később kezdtem el hozzá valódi anyai minőségbe kapcsolódni. Tehát, hogy azt nem igazán látom át, hogy pontosan hogyan az ok-okozatiság, de hogy az, hogyha ennyire könnyen történik egy várandóság és egy szülés, és ennek nem örülünk, és nem azt érzékeltetjük egyébként az anyával, hogy ez egy nagyon-nagyon jó, lehet, hogy ritka, de nagyon jó dolog, és mesélj róla, mesélj, akkor ez így elkezd leárakódni benned, és azt érzed, hogy neked vagy nincs jogod ehhez, vagy szégyelned kell, és akkor nem fogsz tudni kapcsolódni a babádhoz. És ez engem nagyon meglepett, hogy ennyire kihat. Szóval igen, valahol szerintem ez a jó ebbe az egészbe, hogy annyira ambivalens helyzetet szül még az is, hogy nekem minden összejött, hogy nem is tudom, hogy erre mit kell még mondani, de hogy ezen gondolkozom azóta is, és azért szerettem volna ezt elmesélni, hogy mennyi mindenre tud kihatni, hogy tudok egyszerre a világ legstabilabb nője, és olyan erővel létezni a szülésem óta, és közben megszégyelni majdnem mindent, ami ehhez hozzá juttatott. Szóval ez egy ilyen érdekes mix.